Jó napot kívánok! A múlt heti, egyébként korán sem lezárult görög dráma kiborította egész Európát, és durván meglökte a forintot, az euró árfolyama lélektani határokat súrolt, majd visszakúszott kezelhetőbb szintekre. A görög miniszterelnök népszavazás lebegtetése sokakat elgondolkodtatott arról, hogy mennyire biztos lábakon állhat a jövő évi magyar költségvetés, és vajon az adósságválság megjósolhatatlan fejleményei milyen hatással lehetnek a hazai gazdaságra? Szondi Vanda összefoglalója. Szinte mindennapos utcakép Athénban. Úgy tűnik, hiába tüntetnek a görögök, a nadrágszímek húzós intézkedések elkerülhetetlennek látszanak. Míg az eurózóna tagállamainak vezetői ultimátumot adtak a görög miniszterelnöknek, addig Papandreou mögött folyamatosan apad a politikai támogatottság. A görög válság azonban nem csak a görögök és az eurózóna államainak problémája. Magyarország egy viszonylag gyenge versenyképességű, erősen eladósodott ország, tehát bennünket, ha egy kis szellő fúj, az is erőteljesen érint, hát ha még ugye ilyen nagy viharok is vannak. A nagy viharok 300 forint fölé repítették az eurót. Ez pedig nem csak a devizahiteleseknek rossz hír, hanem a kormánynak is, hiszen a költségvetést 268 forintos euró árfolyamon tervezték. A jövő évi büdzsét tervezetét már korábban is kockázatosnak nevezte a Költségvetési Tanács elnöke. Járai Zsigmond már idén kiigazításokra lát lehetőséget. Az ÁSZ elnöke is bizonytalannak látott néhány tételt a bevételi oldalon. Csaba László közgazdász pedig arról beszélt, hogy túl optimista a 1,5%-os növekedés. Úgy látja, annak is örülni kell majd, ha nem lesz recesszió. Gazdag Ferenc szerint ilyen nemzetközi helyzetben szinte lehetetlen olyan költségvetést tervezni, amelyet nem kell később korrigálni. Rendkívül nehezen. Ezek a lehetetlenség sávon, vagy az alig lehetséges sávon mozognak, hogy lehet megoldani ezt a hogyan lehet összepasszítani két olyan feltételt, ami illeszthetetlen. Rácz Margit közgazdász szerint azonban a görög helyzet 2 hónapon belül rendeződhet, ami megnyugtathatja a forintot is. Ha Európában stabilizálódik a helyzet, akkor a magyar forint árfolyamot már csak a magyar gazdaságpolitika fogja mozgatni. Mellár Tamás közgazdász szerint a költségvetés stabilsága azon múlik, hogy az év egészében milyen lesz az euró árfolyam. Ha a mostani szinten marad az euró, sok betervezett bevétel alacsonyabb lehet a vártnál. Ha azonban megnyugszanak a piacok is, egy alacsonyabb árfolyamon stabilizálódik a forint, nem kell igazán nagy korrekció. A 2,5%-os hiánycél az tartható lesz, hiszen erős elköteleződés van a kormányban, de ez könnyen elképzelhető, hogy csak úgy, hogyha menet közben, évközben reflektálva a különféle eseményekre újabb egyensúlyjavító beavatkozások lesznek. Én azt nem zárom ki, hogy egy 200-300 milliárdos kiigazító csomag még a jövő esztendőben mindenképpen szükséges lesz ahhoz, hogy a keretszámokat tartani lehessen. A görög államadósság 4-szerese a magyarénak. Több szakértő is egyetértett abban, hogy a jelenlegi nemzetközi helyzetben Magyarország szinte csak az államadósság csökkentésével küldhet pozitív üzenetet a piacoknak. Azt azonban, hogy ez mire lesz elég, ha mégsem erősödik, hanem gyengül a forint, senki nem tudta megmondani. A napirend előtt vendége Dancsó József, a Fidesztől, és Vágó Gábor az LMP-től. Jó napot kívánok, uraim! Ugye itt nagyon nehéz tisztán látni ebben a dologban, hiszen van, aki azt mondja, hogy a legnagyobb kockázata a jövő évi költségvetésre az euróválság, aztán, hogy az euró és a forint árfolyam hogyan változik. De valójában a Költségvetési Tanács elnöke azt mondta például, hogy nagy kockázatai, bevételei kockázatai vannak a költségvetésnek. Tehát hol a játéktér kívülről, és hol a játéktér belül? Hiszen a hiánycélt teljesíteni kell, van, aki azt mondja, hogy az adósságot, az államadósságot csökkenteni kell, van, aki azt mondja, hogy nem kéne ilyen drasztikusan csökkenteni, másra kéne fordítani a pénzt. Én úgy gondolom, hogy amit ön elmondott, szerkesztő úr, az mindenképpen igaz. A külső válság az, amely alapvetően meghatározza a belső lehetőségeket. Nyilván nem elfelejtve azt, hogy a belső mozgástér nagyon szűk, de azért van valamekkora mozgástér. Gondolok én itt arra a 300 milliárd forintos tartalékra, amely beépítésre került a költségvetésre.
de alapvetően mindenképpen a külső nemzetközi hatások, az eurózóna hatásai az, amik most mozgatják a piacokat, és mozgatják gyakorlatilag a magyar gazdaság lehetőségeit is. Ezen belül persze, hogy hogyan fog alkalmazkodni ehhez a magyar gazdaság, amely azért mindig bebizonyított az, hogy gyorsan és könnyen tud a nemzetközi mozgásokra reagálni. Ez egy nagy kérdés, hogy a bejátszásban is kiderült az, gyakorlatilag nem vagyunk jósok, nem tudjuk előre látni azt, hogy mi fog bekövetkezni, mi történik. Minden esetre amennyiben fel lehetett készülni a jövő évi változásokra, ezzel a 300 milliárdos tartalék kerettel, én úgy gondolom, hogy jelen helyzetben a költségvetés erre fölkészült. Nyilván az nagyon fontos kérdés, hogy a túlzott deficit eljárásból ki kell valahogy jönni, amit ugye már több mint 7 éve benne van Magyarország, és ehhez meg az szükséges, hogy 2,5%-os költségvetési hiányt tartson az ország. Nagyon nehéz ezt összeilleszteni persze. Vannak olyan szakértői vélemények, sőt ellenzéki vélemények is, hogy a 300 milliárd forintos tartalék az túl sok. Tehát lehet, hogy gazdaságélénkítésre kellene fordítani, mert nagyobb lenne a hozadéka, mint a kockázatkezelés. Az LMP szerint a maga a tartalék az bizonytalan lábakon áll. Hiszen az áfa bevételekre alapszik, arra alapszik, hogy 2% ponttal megnövelték az áfa bevételeket, és így világrekorder lett az áfa területén Magyarország. Viszont ezek az áfa bevételek, ezek nem biztosak, hiszen pont a magas áfa miatt várható az, hogy nagyon sok gazdasági tényező majd a szürke gazdaságba menekül, az országhatáron lévő emberek lehet, hogy bevásárló turizmussal, vagy a benzinturizmussal az áfa bevételeket a környező országba fogják szaporítani. És ezért úgy gondoljuk, hogy maga a gondoskodás a jövőre az jó és fontos, viszont az alapja magának a tartaléknak az bizonytalan. Viszont az LMP szerint a gazdasági terét az ország sem használja ki megfelelően, hiszen úgy gondoljuk, hogy ilyen válságos időszakban a munkahelyteremtésre kellene fókuszálni, járulékemeléssel nem lehet munkahelyeket teremteni, ezért lehet más a politika a költségvetési alternatívájában, amelyet 250 módosító javaslatban már benyújtottunk a ház elé, javasol egy 2% pontos általános járulékcsökkentést, valamint a leghátrányosabb térségekben, illetve a 8 általánost végzettek körében még egy plusz járulékemeléssel segítenénk a munkahelyteremtést. Ez egy lehetőség. A leghátrányosabb helyzetű térségek vonatkozásában én úgy gondolom, hogy mindenképpen figyelemre méltó javaslattal élt az LMP. Erről épp a legutóbbi Költségvetési Bizottság ülésen múlt héten beszéltünk róla, a kormány is gondolkodik hasonló elképzelésekben. Ami pedig az áfa kulcsának 2%-os nevelését érinti bizonyos termékkörök vonatkozásában, nem ez jelenti a tartaléknak az alapját, hiszen ez körülbelül csak a felét jelenti, emellett van egy általános tartalék és egy kamatkockázati tartalék, tehát az áfa ennek körülbelül csak a felére van betervezve. Egyébként a gazdasági folyamatok tekintetében egy fontos elemre fölhívnám a figyelmet, például a tervezett minimálbér emelésre, amely aznak azért van egyfajta gazdaságélénkítő hatása, hiszen olyan elkölthető jövedelem jut olyan rétegek kezébe, amely jóval alacsonyabb volt eddig. Például, ha megnézzük Görögország példáját, Görögországban forintra átszámolva még mindig 226 000 forint a minimálbér. Magyarországon ugye ez 92, tehát óriási a különbsége tekintetben, és úgy gondolom, hogy méltatlan az a helyzet, hogy valamennyi körülöttünk lévő országban a minimálbér magasabb, mint Magyarországon. De ebben egyetértünk, a kérdés az, hogy a magyar gazdaság ki tudja termelni a minimálbért. Nagyon sok olyan kis és középvállalkozó van, aki már most előre azt gondolja, hogy nem tudja a vállalkozás ilyen válságos időszakban kitermelni, és sajnos pont a minimálbéremelés miatt el kell, hogy küldjön embereket, és lássuk be, hogy miért történt ez a minimálbéremelés. Nagyon egyszerű okokból, azért, mert az adójóváírást a kormányzat megszüntette, továbbment az egykulcsos adó útján, ezáltal az alsóbb jövedelmi sávokban még kevesebb jövedelem volt, és ezt kellett ellensúlyozni egy minimálbéremeléssel. Tehát az LMP szerint nem össze-vissza kell
kellene itt a gazdaságot rángatni, hiszen a jelenlegi probléma az, hogy hetente emelnek új adókat, hetente hoznak be új adókat, nincsen meg egy biztos kerete a gazdaságnak, és ez nem csupán a nemzetközi helyzet miatt van, hanem a kormányzat tevékenysége az, amely zavart kelt a jelenlegi gazdasági szereplőkben, hiszen folyamatosan változik a gazdasági jogi környezet, és így nem lehet előre tervezni, nem lehet egy projektet elindítani egy vállalkozásnak, hiszen lehet, hogy a jövő héten a kormányzat kivet rá egy új adót. Uraim, abból, amit elmondtak, ugye tisztán számomra lejön, meg mondom a nézők számára is, akik a napirend előtt rendszeresen nézik, hogy több száz módosító van a költségvetési törvényhez benyújtva, az általános vita lezárult, tehát, és ahogy ön mondta, vannak megfontolandó javaslatok is, nem vagyunk még a vita, a törvénymealkotás végén, úgyhogy köszönöm, hogy itt voltak. Köszönöm.